Szeretettel köszöntöm a nézőket, Lajos Mizsén vagyunk a Sarolé Kft. Telepén, és Bújdosó Mártont, a Kft. Ügyvezetőjét kérdezem arról, hogy a sarolénak van többféle típusa, a típus kiválasztásával hogyan lehet alkalmazkodni a környezeti körülményekhez és gazdasági célokhoz a sarolé fajtán belül. Hát maga a fajta választás az jó régről indult. 1980. január 26-án született az első saroléborjunk, és hát akkor még más időt írtunk, más időket, de a körülmények azok hasonlóak voltak. Tehát Lajos Mizse egy homokhátságon fekszik, egy homokos terület, egy engedettsságú talajjal. 79-ben vásároltunk, 78 év végén sarolé üszőket. A döntés akkor, hogy miért sarolé, azért, hogy tehát a piac az mindig meghatározó. A húsmarhánál a sarolé fehér színű marha mindig keresett volt, és hát ha már csináljuk is zsenge körülmények között, akkor próbáljuk a lehető legjobb fajtát, ami legjobban értékesíthető, mert ugyanazon a takarmányon nem mindegy, hogy 10-20-30%-kal magasabb áron tudom értékesíteni az állatot. Ez a környezet kedvezőtlen hatását hát pótolni tudja. Tehát így jutottunk el a saroléhoz, ami hát nagy testű húsmarha ugyan, de nagyon jó legelő fajta. Nagyot harap a fűből, jó legel és nem válogatós. Egy 40 éves tudatos és természeti szelekció folytán kialakult egy olyan állomány, amely ezen a rögön, ezen a területen gazdaságosan megél, szaporodik, és hát természetesen figyelünk arra, hogy a lehető legjobb termelési paraméterű egyedek kerüljenek a tenyésztésbe tovább. Közel 20 éve indultunk a genetikailag szarvatlan állományokat, ami akkoriban még nem volt így elfogadott, mint ma időre. Tehát talán 12-14 évvel ezelőtt a franciák nem is törzskönyvezték a genetikailag szarvatlant, de a piac és a tartási körülmények és az emberek kényelmesség arra fele vitte az egész fajtát, hogy mégis a szarvatlannak sok-sok előnye van, ami hát hasznosítható. És a mi környezetünkben, a mi körülményeink között legjobban megfelelő vonalakat próbáltunk összehozni, és hát így ez úgy néz ki, hogy eredményesen tehát el tudja tartani a céget a sarolé önmagában. Pénzesgyőrött vagyunk a Bakonyban, és a fajta típusválasztást témáját járjuk körül az Agroq Kft. Képviselőjével, Pajzs Lászlóval. Szép jó napot kívánok, én is köszöntöm tisztelettel a kedves nézőket. Az Agroq Kft. Telephelyén jelenleg 400 hektáron gazdálkodunk, egy teljesen felújított, szinte újjáépült, korszerű szarvasmarhatartó telepen. 2020-ban Franciaországból 200 darab vemhesüszőt vásárolt a cég. Már a vásárláskor is egy 60 pontot tartalmazó szempontrendszer alapján került az állomány kiválogatásra. Itt a munka során segítségünkre voltak francia és magyar szakemberek egyaránt. A választás a sarolé fajtára azért esett, mert itt a területi adottságok rendkívül kedvezőek a nagytestű húsmarha fajta tartásra. A terület mikroklímája lehetővé teszi számunkra, hogy a legelő területek egész éven át bőséges hozammal állnak rendelkezésre. Szükség volt egy olyan fajtára, ami jól alkalmazkodik, könnyen kezelhető, minden piaci igényt kielégítő hús tud produkálni, és hát nem utolsó sorban a fajta
képes minden korban a piaci igényeknek megfelelő kiváló húst előállítani. A legkézenfekvőbb választás az az úgynevezett tenyésztői típus volt, ami a hazai viszonylatokat figyelembe véve egy nagy testű rámás állat, ami kiváló alapot szolgáltat mind a tenyészállat előállításban, illetve ugyanakkor rendkívül jó alapot szolgáltat, hogyha kiváló minőségű vágóállatokat szeretnénk előállítani. Igen. És mennyire váltotta be a reményeket a fajta eddig? Mik a tapasztalatok az elmúlt 4 évben? Azt gondolom, hogy mind maga a Charolais fajta, mint a fajtán belüli tenyésztői típus is maradéktalanul beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Most már túl vagyunk ugye 2 teljes ellési szezonon, mindkét ellési szezonban elmondható, hogy problémamentesen lezajlottak az ellések, az állatok kiválóan alkalmazkodtak, akklimatizálódtak a helyi adottságokhoz. Jól tükrözi a fajta népszerűségét és rendkívül jó használhatóságát, hogy mind a tenyészállatainkat, mind a vágóállatainkat azt gondolom, hogy a piac által nyújtott legmagasabb áron könnyedén tudtuk értékesíteni.